érzem, hogy süti a hasamat a nap. És milyen meleg ez a homok itt a lábaim. Jaj, süti a talpam. És hallgass csak, milyen szép hangja van. Egyre jobban hallom. Ja. Ömlik valami. Oh. Ott vagyunk már. Ott vagyunk, nem hallod? Jaj, én már belejöttem. Jaj, hallottátok? Engem már egy kicsit le is fröcskölt. Lefröcskölt? Le. Képzeld. Nyissátok ki a szemeteket, mert szeretnénk leleplezni ezt a varázslatot, amit ezzel csináltunk. Ami egy dob, de ezt nem ütögetni kell, mint a tegnap a gellértét, hanem ezt mozgatni kell, mint otthon anya a palacsinta sütőt. Mindenhova jusson palacsinta. Ugyanis van két bőr, és közötte pedig vannak kis golyócskák. És ha elmozdítom, figyelj! Sok hangya mászkálnak. Vagy már.